Ezt tegnap is nem érdekeltem már. Figyelj, nem hitted el, tegnap 3-szor megkérdeztem, így is nem vagy, hogy vigyenek az autót, de lesz közé. Szerintem bögrefetisista. Az ország bögrefetisista. Katana, honnan érkeztél? Tudom, hogy tegnap kérdeztünk, csak nagyon sokat adtam. Csornáról. És akkor tegnap este, vagy ma reggel, hogy sikerült megérkezni hozzá? Tegnap este 10 óra után ezért megérkeztünk. Csornáról ide 10 óra, nagyon elkerült. Van tandembrigával, vagy hogy? 10 órás út volt ide? Nem, 10 órára jöttünk fel, mire sikerült szállást kapnunk, mert minden teltházas. És akkor de megoldódott a dolog. Jól van, oké. Na, figyeljetek, mondjuk, hogy mi lesz, jó? Hogy mi történik tulajdonképpen. Kapni fogtok borítékokat, és ezekben a borítékokban hagyj nézzek bele. Tulajdonképpen, ha minden igaz, ugye számok vannak. Ugye? Igen, ugye? Csak hogy jól emlékszem. Számok vannak, és nem adjuk oda azért a kezetekbe a slusszkulcsot, mert véletlenül valaki rányom és becsikom az autót. Hanem húztok majd egy borítékot, abban van egy szám, és amikor ti következtek, akkor a számnak megfelelő kulcsot kapjátok majd meg. Tehát már nem mindegyik ki tud húzni, nyilván az egyik kulcs pedig nyitja. Amikor Évához érkezünk, vagy Alexhez, akkor az ő borítékában található számhoz hasonló számmal ellátott kulcsot megkapja, és megnézzük, hogy nyitja az autót. És amiatt ne szomorodjatok el, hogy Balázs itt a farzsebével most karistolja az autót, hogy majd azt megcsinálja. Azt a rádió a saját költségében szipolja. Egyszer újra fényezzük az egészet. Köszönjük, János. Éva nyert tegnap Egerben, és akkor egy csecsemővel együtt voltál. Azt mondtad, hogy lepasszolod a gyermeket. Most ehhez képest ott van a főnöknél. Nem senki nem vállalta? Nem, az az igazság, hogy úgy gondoltam, hogy ő volt tegnap a kabanám.